Sziasztok, srácok! A mai nap látjátok, hogy igen, most Dreambe vagyok beöltözve, de ahogy láthattátok az index képet, és a kis csaltatok most egy kicsit, hogy és most az lesz, hogy meg fogom nézni 2 nézőnek a házat, és az is lehet, hogy pont a tiéd lesz. És mielőtt azt mondjátok, hogy kopizom Dreamnek a skinjét, nem kopizom, hanem majd akarok csinálni, ma felveszek egy ilyen trükkös videót, és ahhoz kelleni fog Dreamnek a szóval, ja. Szóval akkor gyertek is velem, és pont most itt vagyok egy legenerált világba, és itt lesz egyik nézőmnek a lakása, ami survival-be épített, szóval nagyon kíváncsi leszek. Akkor azt mondta, mert ugye beszélgettem vele, most ugye testvérem felhívta, és itt is van neki a lakása. Ugye most természetesen nincsen itt, mert ugye nem tud fellépni a szerverre, és akkor nézzük is körbe a lakásban. Szóval, ahogy láttam, behozta ide a bokrait, és csinált ide egy ilyen kis időt, akkor ezt láttam a távolban. Van neki ilyen potifőzője, bla bla bla, látom, de amúgy beszéljük egy kicsit a szetről, lánc, aha. Nem rossz, és mik vannak a ládájában? Ebbe semmi nincsen, ebbe, hát jó csóró. De látom, van neki 2 térképe, ott vagyunk. Megfordítom neki, így. Amúgy, ez amúgy ilyen nyugodt, ez egy olyan 10/9. Nekem igazából tetszik ez a ház, szóval, szóval igazából nem rossz. És ahogy látom, be is van kapcsolva a koordináta. Szerintem nem annyira rossz ez a ház. Na, akkor menjünk is a következő házhoz. Itt is vagyunk, srácok. Le van Mi a fa? Ez hogy? Tesó! Ezt hogy? 3 emeletes házat? Jó, nekem ez... Anyád, amúgy a szett, amúgy már ennyi gyémántban megépítette ezt a kurva lakást, akkor én már rég megcsináltam volna a fullos gyémánt szettet. Várjál, volt valami. Ja, itt a szobája van, nézzük a chest. Mi az? Srácok, hogyha mondjuk te látod most ezt a videót, akkor nyugi, ezt csak elrakom így emlékbe. És ez meg már a tető. És mi van a Netherben amúgy? És szabad azt kérdeznem. Mi van a Netherben? Vagy oda is épített valamit? Hát nem nagyon, de szerintem ide azt a rohadt élet. Energy. Big, na your big shirt. Na, nem énekünk. Jaj, elfelejtettem, nem shiftelek, csak olyan vagyok, az meg balfasz. Ez a ház amúgy, én nem annyira hiszem el amúgy, hogy ez így szívvel történt. Ugyanis ez mind ilyen 1 hónapos házak, ami nem igaz, ez ilyen 1 hetes házak. Ezért nem értem, hogy ez hogy épült így. Mert jó mondjuk, hogyha minden nap, vagy gyorsan aludjunk, de ha nem alszunk, szóval azért minden nap kell játszani, hogy ilyen cuccod legyen azért. Amúgy tök jó a kilátás, és minden. Ne ugolj már le egyfajtába. Szerintem nagyon szép a kilátás. És most jövök rá, hogy ott van a másik ház is. Most jövök rá, hogy ott van a másik ház is. Ezek szerint ezek haverok. De hogy jó nagy haverok, hogy így beszálltak szerintem egymásnak. Az egyiknek legyen akkor gyémánt háza, a másiknak meg normális háza. Amúgy engem most nagyon meglepődött. Ja, amúgy nem is néztem meg itt a háznál az állatokat, hogy itt vannak. Jó kevés van. És akkor majd ott van a ház, tényleg ilyen szomszédok lehettek. Lehet, hogy még építenek ide egy hidat, és amúgy szerintem tök jól néz neki. Vagy egy vasutat. Milyen jól néz neki.
De minden srácok, ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le hasonló, de hasonló tartalmakról. És tudom, nagyon rövid lett ez a videó, de próbálok most már kicsit rövidebb tartalmakkal, mert hát ja, de nyugodjatok meg, mert holnap meg jönni fog a trükk tanulás, azért vagyok ugye Dreambe, de lehet meg fogom cserélni ezt azért, mert amúgy, amit tetszik, meg minden, de mindegy. Szóval ne maradjatok itt, iratkozzatok fel, hozzatok még pár barátotokat, és hogyha mondjuk le van nektek töltve ez a Minecraft, ez nem az igazi, hanem egy kicsit változatosság, akkor szólja nekem, küld el a mappodat, és én meg majd bemutatom egy videóba, és értékelni fogom. Ja, amúgy az a gyémánt ház amúgy 100, ilyen 10/9, mert hát elég ilyen csúcsos, ahogy látjátok innen, ez meg azért 10/10, mert kurvára, jaj, ez meg, kurvára tetszik. Azért egyszerű, de nagyszerű, ugye. Na mindegy, srácok. Tényleg, hogyha nagyon szeretnétek még ilyen hasonló videókat, akkor tényleg nagyon szívből megköszönöm, hogy feliratkoztok. Már nagyon sokan vagyunk, de nagyon szeretném, hogy még többen legyünk. Szóval, ja. Na mindegy, köszönöm a figyelmet. Sziasztok!